Ez egy klasszikus Budák nagyvárosi sztori. A fürdőzést, ami azért egy öreges dolog, vagy ilyen öreges dolognak tekinthető, ez rögtön átemelődött egy ilyen fiatalos történetbe. Játszottam New Yorkban egy olyan helyen, ahol a főnök arról mesélt, hogy ő egyszer volt Budapesten, és hogy volt valami fürdőbe egy buliba, és neki az legnagyobb élménye volt. Ez a közösség nagyon kedveli, hogyha valami nem teljesen legális. Nem akarom utánozni, meg elegted a mikrofon, de tudod, Lakit ismerve azt mondta, hogy figyelj, jó ötletem, hogy csodálatos, így fantasztikus, milliómosak leszünk, mindannyian milliómosak leszünk. Tulajdonképpen a 3 szervező, aki tulajdonos volt ebben a cégben, teljes vagyonát elbukta. Én az egyik voltam ebben. Én azért mentem oda, hogy kisegítsem valakit ebből a helyzetből, és azt gondolom, hogy kisegítettem valakit ebből a helyzetből. Egyrészt pénzt adtam neki kölcsön. Az ország összes nagy jelentős fesztiválja kezükben van. Évek óta nem is tud változni egyik fesztivál sem. A Laki megpróbált bizniszmenekkel a saját játékterületükön, vagy játékterükön futballozni, ami nem fog menni. Könyvzenére szánt szponzorációnak a 80-90%-a az állami támogatás. Nagyon nagy része az mind a Sziget Kft. Vagy a Kartel körébe folyik be. Emellett Magyarországon labdába rúgni nem lehet. Ennyi, gratulálunk. Budapest, politika, hatalom, biznisz, bárki. És akkor a Lajos mondta, hogy legyen a neve azt a Színetrip. És akkor mondtam, na ez lesz a neve.